Gyertek és készítsük el együtt közösen a saját személyre szabott parfümünket! A workshopot egy 1 órás elméleti bevezetővel fogjuk indítani, ahol mindenki megismerkedik a parfümkészítésnek az alapjaival. Ezt követően pedig egy személyiségteszttel fogjuk folytatni, ahol is egy rövid kérdéssor kitöltését követően megnézzük, hogy milyen parfümök jönnek hozzád a legjobban. A teszt kitöltését követően látni fogjuk, hogy melyik csoportba tartozol, ezáltal kapsz egy útmutatást, hogy milyen parfüm alapanyagokkal érdemes elkezdened dolgozni. Miután megszagolgattad a számodra szimpatikus illatokat és kiválasztottad, hogy mikből szeretnéd a saját parfümöt elkészíteni, akkor jön a receptalkotásnak az ideje. A workshop alatt több receptet is készítesz, amik közül ki tudod választani, hogy melyik az, ami a legjobban hozzád illik. Miután kiválasztottad a számodra legmegfelelőbb receptet, egy pipetta segítségével kimérjük a szükséges alapanyagokat. Az utolsó lépések egyike, hogy az elkészült parfümödet betöltjük az üvegbe. Ne aggódj, a workshop során folyamatosan itt van az instruktor és segít neked mindenben. És a workshop végére elkészül a te saját parfümöd, amit te alkottál, a te személyiségedet tükrözi, és pont olyan egyedi, mint amilyen te vagy.